Sziasztok! Ez a Verkmánia, én Tamás vagyok, és ebben a videóban egy olyan órát fogok nektek bemutatni, amit sokan már biztosan ismertek, aki pedig nem ismeri, annak kötelező megismerje. Ez nem más, mint az Orient Bambino. Az Orient Bambino története, bár úgy tűnik néha, hogy már hosszú évtizedek óta velünk van, valójában csak 10 évre nyúlik vissza. Igen, 2012-ben készült el az első Orient Bambino, ami egy zseniális húzás volt az Orienttől, mert fogtak egy régi klasszikus stockformát, fogtak egy letisztult, egyszerű, jól tekinthető, könnyen értelmezhető számlapot, és megcsináltak egy olyan órát, egy olyan dresswatch vagy öltönyóra, ki hogy nevezi, tehát egy olyan kicsit ilyen klasszikusabb, kicsit elegánsabb órát, ami megállja a helyét a hétköznapokban is, gyakorlatilag szinte bárkinek az ízlését képes kielégíteni a formáival, a számlapjával, a tokkal, illetve a kidolgozási minőségével is. Mindezt megcsinálták japánosan, nagyon jó minőségben, és a végén az árcímkére pedig írtak egy olyan árat, ami nagyjából egy fele, harmada, negyede, ötöde, ki honnan közelíti meg ezt a dolgot, tehát minden esetre jelentősen kisebb része az óra valódi értékének, mint maga az az ár, ami az árcímkére van írva. Vagyis az órának az árérték aránya az japánosan és orientesen gyakorlatilag a verhetetlen kategória. Nézzük meg egy kicsit közelebbről magát az Orient Bambino-nak ezt a kiadását. Ebben a kiadásban az az érdekes egyébként, ez 2022-es kiadás. 2022-ben elkészítette az Orient a Bambino-nak a egyik legsikeresebb modelljének a 38 mm-es változatát. Most mi az érdekes abban, hogy az Orient elkészített egy 38 mm-es órát? Hát az, hogy bárhol az órás médiát böngészed, cikkeket olvasol, videókat nézel, mindenhol mindenki gyakorlatilag odáig volt az örömtől, hogy elkészült a 38 mm-es Bambino. Ez egy kicsit érdekes, valójában végigment egy ilyen hype az órás világban, hogy de jó, van 38 mm-es Bambino. Én személy szerint én annak örülök, hogy egyáltalán van Bambino, illetve aminek örülök, az az, hogy a különböző generációk és változatok során végre eljutottunk egy olyan megjelenésű Bambinoig, amelyiknek a számlapja, az indexei, a mutatói, azok már úgy néznek ki, ahogy nem csak az én ízlésemnek, hanem azért így az ilyen elegáns órákat kedvelőknek az ízlésének a leginkább megfelel. Volt mindenféle verzió belőle, pálcika indexes, egyenes mutatókkal, volt egy felejthető arabszámos kivitel is, az nem annyira sikerült én szerintem. És voltak még ehhez hasonló különböző mutatóformákkal, különböző indexekkel, különböző variációk, de gyakorlatilag ez az a forma, és ez a második generációnak az 5. változatával jött el, ahol már az indexek, a mutatók teljes összhangban vannak, és az egész órának a megjelenése annyira letisztult, és annyira szép, és sokkal, tehát árérték arányban megint azt mondom, hogy verhetetlen, mert nagyságrendekkel drágább órákat idéz a megjelenése egyébként, és ez az úgynevezett wrist presence nem erre tökéletes fordítás, tehát ez a jelenlét a csuklón, vagyis magának az órának a megjelenése egyáltalán, hogy mit mutat, az igazából egy lényegesen komolyabb órát mutat, mint amennyibe egyébként kerül, és nyilván most lehet azt mondani, mutatom közben belőle az aranytokos változatot is, nem vagyok annyira odáig az aranytokos órákért, de azt kell mondani, hogy ez így, ebben a verzióban szerintem teli találat nagyjából. Tehát az óra eljutott odáig 2022-re, hogy gyakorlatilag tökéletes dresswatch lett belőle. Ugye itt az árérték aránynál beszélünk, akkor azért azt meg kell említeni, hogy most ezeknek az óráknak a hazai ára 100 000 forint felett van, de azért ezt össze kell vetni a világpiacon található többi márkának az árával, a többi japán márkának az áraival, és egyáltalán azzal az őrülettel, ami mostanában a világban megy áremelkedések terén. De gyakorlatilag mindennek kétszereződik, háromszorozódik az ára egy éven belül szinte. Úgyhogy ahhoz képest ez még mindig azt kell mondani, hogy egy elérhető
megfizethető darab, és most már tényleg mindenféle verzióban van. Ugye van belőle nemes acéltokos, vagy rozsdamentes acéltokos, van belőle aranytokos, van belőle fémszíjas egyébként, de főleg bőrszíjasok, van belőle kisebb méret, nagyobb méret, 40 mm, 42 mm, 38 mm, női méret, van belőle open heart számlapos, tehát ilyen nyitott, áttört számlapos. Hú, milyenek vannak még belőle? Van az úgynevezett small second, ez a kis másodperc mutatós, ahol ugye itt 3 mutató van, kis mutató, nagy mutató, másodperc mutató. A másodperc mutatót, hogyha innen levesszük, és áttesszük ide a számlapnak az aljára, és külön egy ilyen kis segédszámlapon fut körbe, akkor 2 mutató marad, plusz külön a kis másodperc mutató. Ezt jelenti az angolban egyébként az óráknál a small second. Tehát ez a kis másodperc mutatós változat is létezik. Az egy nagyon, nagyon vintage hangulatot ad egyébként az órának. Nagyon szép lesz tőle és menő. Úgyhogy ezeket, hogyha összeadjuk, ami most így hirtelen eszembe jutott, hogy hányféle változat van, és akkor még ezen belül a különböző számlapszínekről nem beszéltünk, 3 méretben, akkor gyakorlatilag aki ebben a kategóriában keres órát, és nem fázik úgymond attól, hogy egy belépőáras japán öltönyórát vegyen, mechanikus automata szerkezettel. Ugye itt ezeknél az áraknál ezt is mindig nagyon fontos megemlíteni, és egyáltalán hozzávenni, hogy ezeknek az óráknak mechanikus automata szerkezete van, méghozzá nem is rossz szerkezet, ez az F6722 vagy 6724. Ez egy abszolút kiforrott mechanikus automata szerkezet, nincsen túl díszítve, de azért a rotoron mégiscsak találunk egy kis utalást arra, hogy ez az Epson Corporationnek a terméke, egyébként ez egy Orient modell, és egyébként rögtön látjuk azt is, hogy ez az F7624-es kaliber van benne, ugye a rotoron ez is fel van tüntetve, és nagyjából így a díszítés az ennyi, de azért legyünk őszinték, ebben az árkategóriában, ha már a rotor egy kicsit díszítve van, már az is teljesen elfogadható. Úgyhogy maga az óra kicsit közelebbről így néz ki. Vannak azért érdekességei. Rögtön mutatom egy kicsit nagyobb felbontásban. Tehát az érdekességek. Egyrészt ugye itt vannak ezek az indexek jól alkalmazkodnak ehhez a mutatótípushoz. Az egész órának a megjelenése ettől egy ilyen karcsú, légies lesz egyébként, és az indexeknek a felületén látható bevágás, megpróbálom még egy kicsit közelebb hozni, tehát az indexeknek a felületén látható bevágás, ez egy kicsit még karcsúbbá, még könnyedebbé teszi az egész órát, és például ilyen apróságokra is figyeltek, hogy még a dátumablak mellett is van egy darabka index, tehát ott nem egy üres területet látsz a dátumablaknál, hanem ott is ugyanúgy jutott oda is egy index. Tehát az egész órának a megjelenése, az egész kidolgozása az abszolút szerintem 100%-os, tehát teljesen olyan kis csavarokat találunk benne, hogyha megnézed a másodperc mutatót, akkor a másodperc mutatónak a vége az meg van hajlítva. Ugye a számlap maga is hajlik, a számlapnak a széle, ahol a percosztás van, ezek a kis rovátkák a két index között, amik ugye percenként azt jelölik, hogy éppen hol jár a mutató, ezt hívják percosztásnak. És itt a percosztásnál maga a számlap is egyébként domborodik lefelé. És az Orient csinált egy olyan kis játékot, amire ugye azért egy kicsit szükség is volt, mivel ez a domború óraüveg vagy kristály, ez azért megkívánta azt, hogyha hosszú mutatót akarnak, ami egészen kiér a számlapnak a széléig, akkor valamit kell kezdeni a végével, hogy ne érjen bele az üvegbe. Fogták és meghajlították, de ezt csak akkor látod, hogyha nagyon sokáig forgatod és próbálod így valahogy megnézni. Tehát igazából megoldották azt, hogy kiérjen a másodperc mutató a számlapnak a széléig úgy, hogy közben csináltak vele egy ilyen trükköt, hogy meghajlítják a másodperc mutatónak a végét, majd az egészet eldugták egy domború óraüveg alá, tehát nem mint egy hivalkodásképpen készült ez a mutatóhajlítás, azért, hogy na, mi ilyet is tudunk, hogy meghajlítjuk a másodperc mutatónak a végét, ami egyébként azért nem annyira jellemző az órák világában, tehát egy kicsit komolyabb darabokon szoktunk ilyennel találkozni, hogy
hajlított vége van a másodpercmutatónak. Az Orient ezt is megcsinálta egy ilyen értékű óránál, vagy egy ilyen kategóriájú óránál, ugye ne értékről beszéljünk, mert az ára és az érték az egyáltalán nincsen arányban egymással. Tehát egy ilyen kategóriájú óránál megcsinálta ezt, amit alig látni, de azért csinálták meg, hogy amikor így ránézel, akkor az összképben benne legyen az is, hogy a másodpercmutató az nem egy 3-4 mm-rel bejebb ér véget, hanem egészen kiér a számlap széléig. Megcsinálta az Orient azt is például, hogy a logót, az oroszlános logót, azt ilyen úgynevezett rakott logóként tette rá a számlapra, ami azt jelenti, hogy a logó, a két oroszlán, ugye, ami tartja az O betűt, az nem festve van a számlapra, mint maga az Orient felirat és az Automatic és a Water Resistant, tehát ezek az egyéb feliratok, hanem ezt úgy helyezik rá a számlapra, és azért ez megint egy olyan eljárás, ami ugye nem ugyanaz a módszer, mint amikor géppel rányomják a számlapra, hanem ezzel külön foglalkozni kell, ami nyilván megdrágítja a gyártási folyamatot, és mégis az Orientnek ebbe a órába belefért még ez is. Ugyanígy rakottak az indexek is, tehát azok is úgy vannak rá csodálatos kifejezéssel élve applikálva a számlapra, vagyis rá helyezve, elhelyezve rajta, és akkor itt is nézzük a mutatókat, hogy milyen szépen meg vannak hajlítva. Azért látszik, igaz? Úgyhogy ezzel az órával az Orient meglepően sokat dolgozik, mire ez elkészül, és ehhez képest is még mindig egy nagyon barátságos ára lesz. A számlap is domború, tehát az egész óra egyébként sokban visszanyúl a 40-50 évvel ezelőtti, 60 évvel ezelőtti darabokhoz, de inkább mondjuk a 40-50 évvel ezelőttiekhez. És az egésznek a hangulata egy ilyen nagyon kellemes vintage hangulat lesz úgy, hogy a minősége pedig 100%-os. Nézzük meg például ezt a tokot. Ugye ez a tok, ez aranyszínű, bevonattal készül, nevezzük aranynak, és ez a felső része polírozva van, a tokfüleknek a felső része polírozva van, a tokfüleknek, illetve a toknak az alsó része polírozva van, és lehetne polírozva a toknak az oldala is. Akkor egy picit már nekem sok lenne a csillogásból, viszont az oldala a toknak kapott egy ilyen szép, nem tudom mennyire tudom még ezt így kinegyeteni, hogy élvezhető legyen, körülbelül ennyire. Tehát kapott egy ilyen szép szálhúzott felületet, amitől lesz egy ilyen matt hatása, és nem lesz ilyen, elnézést idézőjelesen mondom, bazári csillogása, hogy az egész tok fel van polírozva tükörfényesre, hanem egy kicsit ilyen visszafogottabb lesz, tényleg egy ilyen klasszikus, vintage, kicsit visszafogott, kicsit mégis szépen kidolgozott órának a képét adja, még abból a korból, amikor még az órákkal sokat foglalkoztak ezen a szinten is. Tehát nem csak a sok milliós, több tízmilliós daraboknál, hanem ezen a szinten is. Ugye a korona szintén úgynevezett jelzett korona, vagyis benne van a Orientnek a logója, két oroszlán tartja az O betűt. Szóval az egész órának a kivitele az szerintem abszolút 100%-os. A szíj az ugye borjú bőr, 20 mm-es szíj, a felülete pedig egy ilyen nyomott, mintha alligátor lenne, de bőrből készül így is. Egy picit most még kemény, de aztán majd a használat során szépen ez is meg fog barátkozni a csuklónkkal. És akkor azért nézzük közben a nemes acéltokos változatot is, illetve hát a bevonat nélküli változatot is. Gyakorlatilag ugye ez ugyanez a két óra, csak az egyik az arany, a másik pedig ilyen ezüst színű nemes acél kivitelben. Egyébként a látszat ellenére ugyanakkor mind a két óra, csak egy picit ennyit csal a kamera, hogy az egyik nagyobbnak tűnik. Tehát ez a 38 mm, ez gyakorlatilag mindenre elég, kényelmesen elfér ugye az embernek az ingúja alatt, ha úgy kell fölvenni, bár hozzáteszem, ez az én saját véleményem, hogy szerintem a 40 meg a 42 mm-es is kényelmesen elfér, ugye ezzel a vastagsággal, ugye ezek nem vastag órák, annak ellenére sem, hogy automata szerkezetük van, tehát muszáj még a szerkezeten rajta legyen a rotor is, ami felhúzza, hogy a kézi húzósok emiatt lehetnek vékonyabbak, de még így is egy tökéletesen hordható óra egyébként. És hát a kettő együtt pedig tényleg megadja azt a lehetőséget, hogy bárki
szeretné ezeket az órákat hordani, az választhasson, hogy ő neki a nemes acéltokos tetszik, vagy ő neki az aranytokos tetszik. Még egyszer mondom, hogy azért egy picit bajba lennék, hogyha ebből a kettőből kellene választanom, mert ebbe a kategóriába, amit ugye nem minden nap meg nem strandra hordja az ember, ebbe a kategóriába azért már az is lehet, hogy még egy ilyen aranytokos kivitelen is el tudnék gondolkodni, de igazából ilyen gondolataim egyelőre nincsenek. Így néz ki maga a tok oldalról. Ugye ez a tok formája erre nincsen jó magyar kifejezés, az angolban ezt ilyen box-shaped, dobozformájú óraövegnek hívják. Jelentkezzen, akinek van jobb ötlete rá, hogy lehetne ezt magyarul hívni. Domborúnak hívjuk, mégis tényleg domború, de egy ilyen érdekes forma, ugye a teteje az szinte egyenes. Úgyhogy ez kicsit sokan azért nem szeretik, mert sérülékenynek tartják. Ennél az óránál azt hiszem, hogy ezzel különösebb probléma nem lesz, hiszen ezt az órát, hogyha tényleg arra használjuk, amire készült, vagyis inkhez, öltöny alá felvesszük, vagy öltönyhöz, akkor azért ott jó eséllyel nem ugyanaz, mint amikor sziklamászás van, vagy földön csúszásmászás, vagy sárban fetrengés, hanem egyszerűen csak az ingúj fogja maximum simogatni az órát, tehát különösebben nagy veszélynek nincsen kitéve. Éppen ezért a vízállósága, ami ugye itt water resistantként van megjelölve, ez általában ez a 3 báros, 30 méteres vízállóságot jelenti. Hát ez nagyjából annyi, hogy tudunk kezet mosni benne, vagy ha egy nagyobb esőben megázunk, akkor nem fog beázni. Ennél jobban én nem erőltetném azért neki a vizet, bár nyilván ennél azért ezek is, ahogy minden órának a vízállósága a gyakorlatban többet bír, mint amennyi a jelölése, azért a határait nem feszegetném szívesen ennek az órának. Ugye koronazár nincsen rajta, tehát eleve nézzük is meg, hogy milyen az, amikor jár, mert az óra nem megy, hanem jár. Tehát ilyen. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Köszönöm, hogy bemutathattam nektek a 38 mm-es Orient Bambinót. Egy tényleg nagyon kellemes, nagyon barátságos kis óra. Azért mutatom a másikat is, mert őt méltánytalanul háttérbe helyeztük az aranyváltozattal szemben, de olyan ritkán jár aranyóra egyébként nálam, hogy egy picit így azért is foglalkozok szerintem vele többet. Mert egy tényleg minőségi kidolgozású, egy abszolút szerethető darab, egy abszolút klasszikus, egy vintage hangulatú, de mégis teljesen modern darab, egy jó használható mechanikus automata kaliberrel, ami egyébként ugye mivel nincsen koronazár, ezért kényelmesen föl lehet kézzel is húzni. Úgyhogy gyakorlatilag, mivel nincsen járástartalék kijelző rajta, ezért ha reggelente fölhúzod, akkor biztos lesz benne, hogy mindig járni fog. Tehát az egész óráknak a hangulata, a minősége, az árérték aránya olyan, hogy mindenképpen ebben a kategóriában egy megfontolandó darab. Köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek a videót, ne felejtsetek el feliratkozni, jövünk még nagyon sok érdekesebbnél érdekesebb videóval, érdekesebbnél érdekesebb japán órával, úgyhogy hamarosan érkezünk a következővel. Köszönöm, sziasztok! Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni most!